Első körbe Guarana, Carnix, 2 darab. Leégjen a fasírt a seggemről. Utolsó Joint X-en, utolsó, úristen. B-vitamin. Kérdezhetnétek, hogy miért. A CE az logikus edzés előtt, a B annyira nem, de akkor majd legyen egybe, beviszek egy B-vitamint is. Hát ha kevésbé savasodunk majd, ezt így bemagyarázta magamnak. Nem a legfinomabb, de hasznos edzés közben. Ízesítés nélküli most BCA-glutamin. Ez a rekesz pedig a edzés utáni fehérje, zakpehellyel, glutaminnal és BCA-val. Sziasztok! Aki még nem ismerne, Molnár Péter vagyok, üdvözlök mindenkit a BVTV legújabb adásában. Immáron harmadszor szereplek ebben a neves műsorban. Nem véletlenül, de én véletlenül, tehát én nem lettem semmilyen bajnok jelenleg, de szeretnék. 2007-ben sikerült egy álmot megvalósítanom, amit én nagyon régen megálmodtam magamnak, hogy az Open kategóriát megnyerjem, és tovább is ment ez a dolog, mert sikerült az abszolútot is megnyerni, és most újra álmodtam, és idén ősszel szeretném megvalósítani a mostani álmomat. A Grand Prix kategóriában szeretnék igen jó helyezést elérni. – 2007 óta egy nézőpont változás következett be nálam. Azóta sokat komolyodtam. Aki látta az akkori BBTV adást, az látja, hogy most iszonyatosan komoly és szigorú vagyok. Viktornak köszönhetem azt, hogy ott rájöttem, hogy hogyan kell ezt a sportot komolyan venni. Azt hittem, hogy komolyan veszem, de ez nem így volt. És ezért nagyon hálás is vagyok neki. És ez a 2 év, ez azzal telt, hogy csak erre fektettem minden időmet és energiámat, erre a sportra, tehát nem volt nagyon nyaralás. Ráment a magánéletem is, de úgy érzem, hogy sikerült egy olyat fejlődnöm, hogy ezzel most már van helyem a Grand Prix kategóriában. Körülbelül 10 kilóval lesz nehezebb a versenysúlyom, és a definícióm is jobb lesz. A combon volt a hátrányom 2007-ben, hogy alul maradt definícióban. Ezt megpróbálom javítani idén őszre, és sikerült egy megközelítőleg 5 centivel vastagítani a combot. Reméljük elég lesz. A kézisúlyzót én azért favorizálom, mert az egyenesrúddal nem tudok megbirkózni, a csuklóm nem bírja. Meg olyan könnyedén úgy érzem, mintha én hüvelygyulladásos közeli állapotba kerülnék, úgyhogy azt kerülöm. Sokkal jobban rá tudok koncentrálni az egykezesekre. És ilyen 12-14-es ismétlésszámmal dolgozok. Tricepset egy kicsit magasabb ismétlésszámmal szoktam, mint a bicepset húzni, illetve a tolok, tehát tolni. A diétának ez a 9. hete, amiben most vagyok. Tehát most már azért egész közel van a Superbody. Már érzem is, egy kicsit így lassulok, meg úgy elfelejtek dolgokat, meg nem mindig reagálok, hogyha megszólítanak, vagy ilyesmi. De sokat változtam olyan téren is, hogy magamra főzök most már, úgyhogy így legalább biztos, hogy jó az, amit megeszem, mert én csinálom. Megközelítőleg 1,5 kiló csirke csúszik le egy nap, kuktában főzve, sikerül beszerezem egy kuktát, a
Viktor feleségének, Hennének a tanácsára, és ezzel így meggyorsítottam a főzésimet, ami annyiban jó, hogy mindig elkések mindenhonnan, most is ugyanúgy elkések mindenhonnan, annyi változott, hogy később kezdek el főzni, mert azt hiszem, hogy időben be tudom fejezni. A házi munka még nálam kimerül abban, hogy mosok is magamra, meg teregetek, és a testépítő konferencián kérdezte a Zoli, hogy van-e ezzel kapcsolatban sztori, nem volt, azóta lett. Tehát sikerült egy pirosat berakni, és az egyetlen pólót, fehér pólót, amit a Viktortól kaptam, összefogtam, és kiderült, hogy az nincs a cégnél, azt mi külön kaptuk. Úgyhogy szuper, majd megpróbálom valahogy kifehéríteni. A szezon 2 hét múlva fog elindulni nekem. 2 verseny lesz, számításaim szerint egy cseh és egy németországi verseny az első hétvégén. A Pintér Ferenc segítségével fogok eljutni ezekre a versenyekre, a Fitness 2000 tulajdonosa, aki nem ismerné, de szerintem mindenki ismeri, ezért köszönetet szeretnék mondani neki. Utána lenne rá 2 hétre a Superbody, 1 hétre rá a Vabba VB itthon, és utána képlékenyebb folytatás, ez annak a függvény, hogy hogyan szereplek a Superbodyn. Tehát, hogyha sikerül egy olyan fazont prezentálnom, amivel megállom a helyem a nagy idézőjelben, nagy nevek közt, akkor talán van értelme folytatni, és akkor tovább szeretnék menni. A Bajnokok Éjszakájára is nagyon szemezgetek vele, mert ez a név ez eleve, hogy Bajnokok Éjszakája jó, és a Stipis Róbert szervezés. És szerintem kár, hogy ez ugye eltűnt egy időre, mert mégiscsak a magyarországi élmezőny hozta össze. Szóval szeretnék ott is megjelenni, de ez attól függ, ha nagyon silány a dolog, akkor lehet, hogy ugye elmegyek, ebben meglátjuk. Felkészüléshez még annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy azon kívül, hogy ti blogolók is nagyon sokat köszönöm az elismerő üzeneteket, és hogy így bizalmat szavaztatok nekem. Tényleg jól esik. Ilyenkor így diéta alatt elég sok dilemmája van az embernek, és sokat segített az, amikor így esténként így olvasgattam, és így láttatok fantáziát a dolgokban. És itt térnék rá arra, hogy a SciTech Nutritionnek nagyon sokat köszönhetek, hogy a motivációt azt tulajdonképpen úgy szereztem tőlük, hogy eleve lehetővé tették ezt a blogolást. A motivációs konferencia nagyon fontos volt, és mindemellett a legjobb táplálékkiegészítőket fogyaszthattam, tehát nem kis mennyiségben végre, tehát minden adott volt. Annyi volt a feladatom, hogy magamra főzzek, de akkor az is megvolt, úgyhogy most effektíve minden a helyén volt ahhoz, hogy egy jó felkészülés legyen. Még úgy érzem, hogy még lehetne min változtatni, de vannak olyan külső tényezők, amiket nem lehet befolyásolni, illetve magamnak köszönhettem, hogy így alakult, és egy kicsit megnehezítettem a saját életemet. Remélem, hogy jövőre már nem lesznek ilyen külső tényezők, és akkor talán még egy nagy változást tudok jövőre produkálni.